Sziasztok mindenki! Némon vagyok, aki még nem találkozott velem, és az előző videómat ott fejeztem be, hogy vettünk egy lámpát, meg egy dinamitot, és hát már elég sötét volt ott lent, úgyhogy megnézzük, hogy mit tud egy lámpa. Nem, jetpack nem kell, elég gyorsan felérünk. Aha, még lefelé. Fel tudok lámpát lerakni. Aha, és tudom állítani, hogy lefelé világítson, oldalra, vagy fölfelé. Visszaváltunk dinamitra. Oké. Ledobjuk, és eltűnt. Király! Picivel följebb is volt. Na, most már kíváncsi vagyok a lámpára. Azt a... egész jó fénye van. Egész jó fénye van a lámpának, és egy picivel följebb is volt, jelzett nekünk valami radar. És nagyjából ebben a magasságban. Aha, itt kezdtem el takarítani, egy ilyen kis teraszt kialakítani. És itt körbenézünk, hogy hol van a kincsünk, vagy legyen az akármi, amire jelez a radar. Aha, közeledünk. Ide is kéne egy lámpa. Veszünk még egy lámpát. Aksi töltés. Legyen két lámpa. Előbb-utóbb úgyis el fog fogyni. Meg ha már fenn vagyunk, akkor ürítünk egyet. És F. Lámpa. Új, mindjárt más! Egy picit könnyebb lesz vízszintest faragni ebből. Mert is például nem tudok normálisan sétálni. És amúgy... de vagány forog. Szerintem eddig nem is tűnt fel nekem, hogy forog a fúró. Alias porszívunk. Aha, jó az irány. Ott van valami! Mi ez? A fehér kő. Innen nem tudjuk. Jó az irány. Kicsit lejjebb.
De van az inventory. Az előbb adtam el, nem is tűnt fel, hogy közben szedtem cuccokat. Na mindegy. Hát, részből volt sok ebben a magasságban. Töltünk egyet. Kell dinamit? Vegyünk egy dinamitot, lehet, hogy kelleni fog valamire. És... volt egy nyíl. Lesz itt valami. Ezt mutatja, menjek be. Két nyíl is mutatja, hogy menjünk be. Biztos bemegyünk. Ön itt? Van neki? Van neki alja. Rendes leszek, kitakarítom az egészet. Nem tart sokáig. Ezüst. Még ott a sarokban is leszedjük. Ó, valamit leszettem. Ja, itt részből van nagyon sok. Növelünk egy inventorit. Még nagyobb hátizsákkal indulunk útnak. Mert ezzel a fúróval elég gyorsan betelik. Láda. 3 dinamit, 4 lámpa és 81 dollár. Az lemaradt. Na. Jó, szerintem ezt a szintet kimaxoltuk. Menjünk vissza, lefelé. Mert itt is lehetett valahol. Aha, még lejjebb. Csak úgy szeretném, hogy... kürtőt folytassuk lefelé. Nem töltöttem a ksit, vagy... de ezt nem töltöttem. De mondjuk ott elég sokat fúrtam. Lehet, hogy... amiatt fogyott el. Töltünk. 1500. 300 belefér. Jöjjünk fel gyorsabban, vagy... nem tudom, lehet, hogy
erősebb a jetpack, akkor kevesebb energiát fogyaszt, mert... Ó. Júj, ez fájt. Mintha nagyobb lenne a nap. Nézzétek! Felmegyek. És szerintem nem fentről, szerintem kisebb a nap. De furcsa. Na, életet tölteni azért olcsóbb, mint akkumulátort. Most töltöttem életet. Mindegy, nem baj. Na, tegye fel a kezét, aki már szédül. Én még nem. Dinamit. Kabum! Arany, ezüst. Még egy arany. Közeledik. Még egy alagút. Még egy láva. Az arany vagy valami új? Arany. Picit zöldes színe volt. Mondjuk... itt ilyen furcsa színek vannak. Tegyünk ki egy lámpát. Mondjuk ezen lehet, hogy szélesítenék még egy picit. Na, itt azt mutatja, hogy közel vagyok valamihez, és nem kéne lejjebb ásni. Töltünk egy aksit, életet, kiürítjük az inventorit, és megkeressük, hogy ezen a szinten mi van. Na, addig kell lejönni, hogy a lávát lássam. Egy picit szűk. Lehet, hogy ezen tágítani kéne. Töltünk. 5 lámpa, 3 dinamit. Szerintem ide nem kell semmit venni. Azt nem is néztem, hogy egy fejlesztés az mekkora pöcök. Ez már $1500 és
kimaxoljuk, vagy csak félig, és lesz utána még egy lépcső. Azon átsiklottam, azt nem figyeltem. Na mindegy, kiderül. És már megint 30 percnél járok, úgyhogy remélem tetszik a videó. Itt mentek egyet, felrakom ezt a részt is YouTube-ra, és várlak titeket sok szeretettel a következő résznél. Hogy volt ez lesz a harmadik videóm, és majd a negyedikben megnézzük, hogy a láva magasságával radarunk mit mutat, mit fogunk találni.